Sziasztok, én Charlie vagyok, és ebben az epizódban szeretnék bemutatni egy egyszerű, nem lehetetlen építőanyagokból felépülő házat. Na és húzzuk az időt, fogjunk neki. Hát, mint lássátok, én már megcsináltam egy falat, de elmagyarázom, hogy kell az egészet. Tehát, itt van ugye a föld, és teszünk bele deszkákat. Ugye megcsináljuk a háznak az alapját. Akkor, hát én ebből csinálom, már ebből is egyszerű, ugyebár, hogyha túlélő módban vagyunk, akkor könnyű akkor is megcsinálni, mert kibányászod a zúzott követ, megégeted, kemencébe, lesz belőle kő, és a kőből pedig csinálsz kőlapot, és abból tessék fel lehet építeni egyszerűen, és szép is. Na, felépítsük így, egy, 2, 3, 4, 4 blokk magasságba, ilyen oszlopokat felépítünk. Felülnézetből ez így néz neki, most azt odaépítettem, ugye bár, mert egy potyára még ne húzzuk az időt. Hát most már, na, megmutatom, ez így fog kinézni. Ugyebár üveglappal, én üveglappal szeretem csinálni, mert szerintem az a vastag üveg csúfi, de vastag üveget csak a plafonnál szoktam használni. Na. Ja. Jó. Hát tehát ez valahogy így fog kinézni. És akkor, hát ezt ti is tudjátok csinálni magatok, hogy nem hozzuk az időt, egyet ugrok. Na jó, megvolt az ugrás. Mint lássátok, bekerítettem így, a tetőnek is neki kezdtem. Ez úgy kell legyen, hogy itt egy 4 blokk magasságú tér kell legyen. És aztán így mit jön a tetőzet. Ezt gyorsan befedem. Így. Akkor én az ajtót, így van a házikó. Az ajtót azt ide tettem, lássátok, így egész sorba ablakot, és hát így fával körülvettem, egy sokkal szebb. És itt volt még egy oszlop, azt ott kiüttem, mert az rájöttem, hogy csúful néz ki. Na jó, tehát itt van a bejárat, ugyebár jó. Hát én most veszek egy lépcsőt, és azzal így ezt szépen átkerítem. Én szép is, és esetleg megnézem, hogy ez hogy néz ki. Nem néz ki csúful, úgyhogy még tehetünk egyet ide is. Egy ilyen sort, így. Ja. Na, hát így néz ki nagyjából a külső, nekem tetszik. Nekem nagyon is tetszik. Na menjünk be, rendezzük be, ugye vár. Most sem maradjunk ki.
Én azt mondom, hogy legyen itt a konyha. Igen, a konyha. Így, né? És akkor teszünk ide egy hűtőt. Ti csinálsátok ugye, hogy ezt szokták ugye vele csinálni, de alól egy adagolót teszel, és akkor ide egy gombot. Meg most nem komplikálom el, hanem így egyszerűen és nagyszerűen megcsinálom. Nem is ezzel, hanem ezzel. Így. Na akkor gyorsan, na. Kemence. Úgy. És esetleg még tesztek a más végébe egy adagolót. Így. Megvan a konyha, bravo, tapsot is érdemel, olyan szép, na jó. De meg egy olyan üstöt is tehetek tele vízzel, hogy az izéje a kagylót, ne, az mutassa a kagylót. Na jó, bejöttünk, itt van a konyha, nagyon szép, bravo, tapsot érdemlő. Akkor csinálunk egy laza nappalit, igen, egy kicsike laza nappalit, egy kicsike laza tévével. Különadás ne menjen, ugye? Mi a hely? Ez mekkora egy cigányság? Na jó. Jó. Ez az. Elnézést a rezegtetését. Jó. Jó, megcsináltam. Bravo, ügyes vagyok. Na, akkor csinálunk itt egy ilyet. És így. Egy pillanatot kérek szépen. Jó, kész vagyok. Ez hát nem néz ki jó. Na jó. Na mindegy. Gondoltam ilyen kábeles micsodát csinálunk, de nem. Hát ez elég szégyenes tévé. Meg kell mondjam. De nem baj, na. Úgy csinálunk egy ilyen kanapét. Tessék, leülsz ide, és nézed a képet. Elvették az adást. Na jó. Akkor a nappali megvan. Ugyebár csináltunk már pincét is. Igen, most feltevődik bennem is ez a kérdés, hogy WC-re nem fognak a lakosok kimenni. De nem baj, mert csinálunk egy ilyen pincécskét ide. Na én most gyorsan berendezem azt a pincécskét, és majd megmutatom, hogy ne húzzuk az időt, mert sok időt nem adtak nekem, hogy meg tudjam ezt a videót csinálni, hogy feltegyem. Na jó, végeztem. Tessék, ilyen lett az én pincécském. Ez húzott kővel csináltam a falakat, mert ugye vár ez egy pince, nem egy kidekorált panzió. Úgyhogy így csináltam, na most itt tiszta sötétség van, jó? Kell falakja, hogy kivilágítsam. Így jó. Akkor csinálunk egy ilyet, hogy itt legyen a WC, hát nem
lépcsőm. A lépcsőnél nekem van egy ilyen jó cselem, hogy megcsinálom ugye a lépcsőket, és meg az aljához is rögzítek. És szerintem is szépen néz ki. Csak ugye több anyag kell hozzá. Na jó. Hát itt lám, hogy mi legyen? Én azt mondom, hogy itt legyen a hálóhája. Pincéválusznak. Jó megoldás. Na mindegy. Tessék. Jó? Akkor. Hát most WC zuhanyzó, ezek jönnek. Ugye? Na, azt mondja, hogy kell legyen a víz. Rajta a fűzés. Üst. Ott egy ilyen jó csát. Hogy jöjjön? Na, hogy is van az a csát? Most többet veszek, ugye már a WC az olyan. Veszünk egy gombot is, egy csapóajtót rárakjuk így. Ugye bals, ez a WC. Ez az jó van. Na jó. Hát most kád vagy tusoló? Jó kérdés. Nagyon jó kérdés. Én egy ilyen egyszerű módocskával egyszerűen azt megpróbálom megcsinálni. És azt, hogy legyen. Ezt tugattyúval legyen valahogy. Tugattyúsan megcsinálom. Hoppa. Nem is oda kell, nem ide kell a víz. Jó, na mindegy, na. A franc egyemet. Most ez ilyen furacsa lesz. De hatásos. Így. És hát nagyjából ennyi lenne. Az egész bizony nagyjából ennyi lenne. Remélem, hogy érthető volt az egész dolog, hogy hogy csináltam. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, ha nem, akkor légy színe diszlájkoljátok, mert annak nem örülök. Na. Így jó. Na hát köszönöm akkor, hogy megnéztetek. Na. És akkor... sziasztok!